Sziasztok! Egy pillanat, és beállítom itt a technikát, és vagyok. Szóval, hello! Ma, amiről fogunk beszélni, az a bölcsi, ovi és szobatisztaság. Kérdeztetek egy csomó mindent, léci írjátok meg, hogyha itt vagytok, hogy hallottok-e, láttok-e, minden oké-e, illetve a chatbe írd meg azt is, hogyha itt vagy, akkor mennyi idős gyerekkel jöttél, és ez a bölcsi ovi téma az mikor fog titeket érinteni. Jó? Léci írjátok meg, hogy láttok-e, hallottok-e, legfontosabb, anélkül el se induljunk. Oké. Aki nem ismernek, Krémer Sári vagyok a Pelenkátlan, és két kislányom van, velük fejlesztettem ki a Pelenkátlan szobatisztasági és segített szobatisztasági módszert, és ezek mellett még ugye EC-t is oktatunk online, vagy oktatok, és most már ugye előfizetéseink vannak, és ennek a csomagnak a része egyébként a bölcsi, ovi, más vigyázz rá kurzus is, amit önállóan is meg tudtok szerezni, és most úgy, hogy egy hónapig hozzáférhettek az előfizetés közösségi oldalához is, úgyhogy ott tudunk nektek segíteni, hogyha bármi kérdésetek van, bölcsi ovi kezdéssel, így szeptemberben. Na nézzük akkor a kérdéseiteket. Én kiírtam magamnak. Az első kérdés az Viktóriáé. Nekem az lenne a kérdésem, hogyan lehet a bölcsivel együtt dolgozni a szobatisztaság elsajátítása terén. Inkább én idomuljak a bölcsihez, vagy megpróbáljam őket meggyőzni, hogy legyenek partnerek. Hát, na figyeljetek, szerintem ez, és akkor itt most egy ilyen félig meddig csak anyaválaszt fogok adni, mert hogy ez tényleg olyan, hogy bölcsi függő, személyiségfüggő, hogy neked milyen a személyiséged, mennyire vagy simulékony, az óvónőnek, a bölcsinénynek mennyire nyitott erre a dologra, de egyébként a honlapon, ugye a pelenkátlanhogy.hu honlapon van egy blog, cikkek, címszó alatt találjátok meg, és ott van egy lista, hogy mik azok a kérdések, amiket érdemes feltenni szobatisztasággal kapcsolatosan, hogy be fogom nektek ide tenni, jó? Megpróbálom kikeresni. Szóval, hogy szobatisztasággal kapcsolatosan, amiket érdemes feltenni és átbeszélni. Most nem fogom itt felolvasni, de be fogom tenni nektek a chatbe, remélem nem felejtem el. Hogy várjatok, ide fölírom. Ez lesz, jó? Nem húzzuk ezzel most az időt, hanem ide a csetek alá. Ide beírom, hogy bölcsi kérdéssor. Oké. Szóval egyrészt van egy ilyen kérdésről, amit érdemes velük végigbeszélni, és ebben ugye benne van az is, hogy egyáltalán ők miben tudnak segíteni, mennyire nyitottak. Ugye itt bölcsiről van még szó, nyilván közben szia Katalin, de jó, írtál, jó. 2 hét múlva kezdjük az ovit, oké, hajrá. Szóval te itt bölcsit írsz még, szóval ott még egy kicsit más a téma, mint az ovinál, mert ugye az ovi, ugye tudom, hogy külföldön keveritek, itt is volt egy olyan kérdés, aki igazából bölcsibe viszi a gyereket, de ovit írt. Szóval a lényeg az, hogy onnantól kezdve, hogy el van várva a gyerektől, hogy szobatiszta legyen, ugye ovi, illetve a bölcsibe még nincs elvárva, és ott viszont kérdés az is, hogy milyen gyerekekkel kerül össze. Mert ugye, hogyha olyan gyerekekkel kerül össze a gyerek, akik már lépkednek a szobatisztaság felé, és eleve ugye van egy bilizési rutin a bölcsiben, akkor tök egyszerű, mert oda be lehet csatlakozni, be kell csatlakozni, és kész. Ugye az ovinál ez sokkal egyszerűbb, mert hogy ott van vécézési rutin, ugye vannak a menetrend szerinti időpontok, ez nagyjából minden oviba, meg bölcsibe ugyanaz szokott lenni, ugye az oviban nagyjából ez úgy néz ki, hogy étkezés után, alvás előtt, mielőtt lemennek az udvarra, stb. Ezeket meg tudjátok kérdezni, és ezeket például érdemes így összecsiszolni. Értem ez alatt azt, hogy hát összecsiszolni, tudjátok? Tehát, hogy ezeket az időpontokat otthon is elkezditek csinálni, hogy a gyerek hozzászokjon, hogy oké, ezekben az időpontokban lehet elvégezni a dolgomat, meg amúgy meg ugye lehet szólni nyilván, de hogy ott eleve lesznek ilyen lehetőségek.
Jó? Tehát mindenképpen beszélni kell, hogyha még nem szobatiszta a gyereked, vagy mondjuk oviba megy, és még pelusba kakil, vagy mit tudom én, tehát hogyha még nem jutottatok el odáig, hogy 1 millió% szobatiszta, és mindent a WC-be, bilibe tesz, akkor mindenképpen érdemes végigbeszélni a gondozókkal, hogy ez hogyan fog történni. És azt is érdemes elmondani, hogy ők erre nyitottak, hogy ti egyébként otthon hogy szoktátok csinálni. Hát, ha abból valamit át tudnak venni. És fordítva is igaz, meg lehet kérdezni, hogy ők egyébként milyen rutinokat csinálnak, mint például ugye ez a menetrend szerinti időpontok. Közben léci, akik érkeztek, írjátok meg, hogy láttok-e, hallottok-e, vagy csak köszönjetek, beírjatok egy sziát, vagy nyomjatok egy lájkot, hogy tudjam, hogy hányan voltunk itt, és hogy tényleg itt vagytok, és nem egyedül dumálok itt reggel 9-kor, köszi. Szóval lényeg, hogy oda-vissza nyitottnak kell lenni. Tehát neked is ki kell kérdezni, hogy mi a bölcsinek a rutinja, mi az ovinak a rutinja, és azt elkezdeni otthon egy kicsit csinálgatni. Szia Csilla! Szia Viki, azt mondja, első kérdező, szuper, hogy itt vagy élőben. Jó, 3 hét múlva kezdi a bölcsit, Viki még ennyit tett hozzá, akkor lesz 2 éves, még csak ismerkedünk a szobatisztasággal, hol sikeres, hol nem. Aha, jó, akkor viszont azt is meg kell kérdezni, és itt tudom, hogy később is, szia Reni, szóval később is kérdeztetek ilyet, hogy ugye még nem kezdtetek bele, és akkor hogy tud a bölcsi segíteni ebben. Igazából ez tényleg az van, hogy ott van az a kérdéslista, azt nézzétek meg, majd be fogom ide tenni linkbe, jó? Meg kiküldöm szerintem a hírlevélre, és akkor ott meg lesz mindenkinek, de megtalálhatjátok a pelenkátlanul.hu blogon is, vagyis ugye cikkek, címszó alatt fog futni a blog lista, és akkor ott meg tudjátok találni ezt a kérdéssort, de az a lényeg, hogy érdemes összecsiszolni a kettőt. Tehát érdemes kikérdezni, mit engednek, mit nem. Ők hogyan tudnak segíteni, hogyha ti belekezdtek. A mit engednek, mit nem alatt azt értem, hogy be lehet-e vinni saját bilit, lehet-e rajta moshatópelenka, lehet-e rajta leszoktató bugyi a moshatópelenka helyett. Hogyha baleset van, akkor ők azt hogy kezelik, hogy nem. Tudnak-e rá esetleg figyelni, hogyha te megmondod, hogy mi a gyereknek a természetes ürítési ritmusa, vagy a jelzései, akkor van-e kapacitásuk rá, hogy ők ezek alapján elvigyék a gyereket. Jó? Remélem, hogy ez így segítség ebben, és akkor azt a kérdéssort azt keressétek meg, és akkor nézzük a következőt, csak előtte iszok egy picit. Nekem egyébként most megy suliban nagyobb, úgyhogy én is így izgulok, nyilván nem a szobatisztaság miatt már, hanem más dolgok miatt, de hogy ez mindig egy tök nagy váltás, amikor oviba vagy bölcsibe kezdtek, vagy utána ugye iskolába az egész családnak, úgyhogy mi, amiket csináltunk, az, hogy, és ez bármelyikre igaz, hogy rengeteget olvastunk ilyen típusú könyveket, hogy ott mik fognak történni, hogy fognak történni, már csak azért is, mert ugye a visszaesésnek ugye a legnagyobb oka az nem az, hogy most akkor ott, nem tudom, a bölcsibe megváltozik a szobatisztasága a gyereknek, hanem az, hogy környezetváltozás, új emberek, új szokások, anyával kevesebbet találkozik, ugye, hogyha addig otthon volt a gyerek, stb. Tehát ott felborul az egyensúlya, és hogy ez az, ami aztán a visszaesést szokta okozni. Jó, úgyhogy erre érdemes így fölkészülni előre, még van egy pár hetünk, ugye, nekem is, meg nektek is, és hogy tényleg az, hogy érdemes ilyen típusú mesekönyveket olvasni, bábozni ezzel kapcsolatosan, és akkor eljátszani, hogy ott mik lesznek, hogy lesznek, beszélgetni róla, ugye, hogyha esetleg a nagyobb gyerek jár oda, a bölcsibe, óviba, akkor ott megnézni a WC-t, megnézni mindent, tehát hogy ismerős legyen neki a hely, a helyszín. Oké. Na, nézem akkor a következő kérdést, jó? Csilla kérdése. Az én kérdésem az lenne, hogy a fiam 2 éves, 10 hónapos, tehát majdnem 3 éves, és ha a pisikával már szobatiszta 3 hónapja kb. Teljesen, de a kakáját nem akarja sem bilibe, sem WC-be végezni. Ha látjuk, hogy készül, és visszük a bilit, vagy hívjuk a WC-re, akkor inkább visszatartja.
Egyszer sikerült eddig Bilibe kakilnia, azóta a Pisikával is többször előfordult, hogy belement inkább. Egy időre már éjszaka se kell pelust, de közben leszoktunk a ciciről, és én arra gondolok, az miatt fordul elő több bepisilés. Igen, egyébként amiatt lehet, ezt is föl kell dolgozni a gyerekkel, mert ez is egy változás, ugye, amikor elhagyjátok a cicit, a tejcsizést, az is egy nagy változás tud lenni, és ezt lehet más módokon pótolni, ugye több, tehát hogy nyilván itt a testkontaktus az, amivel lehet a legjobban pótolni, hiszen tejezés közben is van testkontaktus, de nyilván minőségi idő, közösen töltött idő, stb. Akkor még egy dolgot berakok ide, mert a honlapon, a blogban szintén van egy ilyen cikk, ami arról szól, hogy ugye visszatartás szobatisztaságra tanítás alatt. Ezt a cikket érdemes megnézni, ezt ide gyorsan fölírom, jó, hogy akkor ezt is ide beteszem nektek majd az előadás után. Most nem keresem ki. Illetve ugye ezekben az esetekben mi azt szoktuk csinálni, hogy természetesen lehet jönni az előfizetői klubba, és akkor abban a csomagban benne van mindjárt válaszolok is a kérdésedre, nyugi. Csak először ezt elmondom. Szóval abban benne van ugye a visszatartás kurzus, az ellenállás kurzus, és benne van az is, ugye többek között, hogy ugye balesetek kurzus, és benne van az is, hogy egyébként a szobatisztaságot hogy kell tanítani egy gyereknek. Jó? Tehát, hogy ez a 4, ez így szuperül tud segíteni, illetve ott a közösségi felületen, ami ugye az előfizetéshez tartozik, én is ott vagyok, egy gyerekpszichológus ott van, egy gyerekorvos ott van, és hogyha bármi kérdés felmerül ezzel kapcsolatban, és nem elég ugye a kurzusanyag, akkor ott tudsz kérdezni, és tovább tudunk menni. Na most, hogyha még ez se lenne elég, akkor Hanga gyerekpszichológusunk szokott egyéni tanácsadás kereteiben segíteni ezen a dolgon, illetve lehet menni egyenesen hozzá is. Na de nézzük azt, hogy itt mi a kérdés, mert ugye erre a válaszom az, hogy igen, tehát, hogy itt végig kéne menni azokon a módszereken, amiket ugye ingyenesen megtalálsz ott a blogpostba, kezdjétek azzal, hogyha az nem működik, akkor lehet tovább jönni ugye az előfizetésre, vagy pedig az egyéni konzultációra. De ugye ott rengeteg technikát leírtam, hogy hogyan lehet átvezetni a gyereket, ugye, hogyha ilyen probléma van. Tehát annak neki kéne vágni, és akkor itt most a kérdésed az, hogy, és persze most szeptemberben kezdődik az ovi, mit tegyek, ha a kaki még mindig csak bugyiba megy? Hát egyrészt az, hogy szerintem itt, jó, hát 2 hét alatt már nem biztos, hogy tudunk csodákat csinálni, de érdemes megpróbálni, érdemes becélozni, hogy ott ugye már ne legyen probléma ebből. És az, hogy engedjed el a dolgot, igen, hát erre az a válaszom, hogy nem, tehát, hogy én semmiképpen nem engedném el. 2 hét alatt még simán lehet, hogy átlendültök ezen az egészen, ugye azokkal a technikákkal, amiket ott leírtam, illetve ami ugye a visszatartás kurzusban még 1000 milliószor több technika van, illetve ott így fázisonként le van írva, hogy mit tudsz csinálni csak otthon, mit tudsz csinálni, hogyha már ez és ez a szituáció, mit tudsz csinálni, vagy ha az sem működik, és már ez és ez a szituáció. Illetve amit tudnotok kell visszatartás esetén, hogy ugye 2 hétnél tovább fennálló visszatartásnál, ez nem azt jelenti, hogy 2 hete folyamatosan visszatartja a kakit, hanem az, hogy már 2 hete ez a szituáció van, hogy ő rendszeresen visszatart, akkor érdemes elmenni a házi orvoshoz. Oké? Szóval ezt azért tudnotok kell. És hogy mit lehet tenni? Én mindenképpen rástartolnék, hogy ebben a 2 hétben valahogy megoldani ezt a történetet, akár a blogpostban leírtak alapján, akár tovább jönni, és Hangával akár 2 hét alatt 2 konzultációt is tudsz csinálni, és akkor úgy szépen tudtok haladni. Jó, és hogy az, hogy mit lehet csinálni, hát az Ovival kéne beszélni itt is. Tehát, hogy itt az van, hogy minden óvónő az mást enged. Tehát, hogy van, aki azt mondja, hogy figyelj, hozzatok alsó neműt, és meg cseréljük, és kész, és utána az zacskóba adja neked ott a kakás alsó neműt, és akkor ennyi.
van, aki azt fogja mondani, hogy jó, engedi a pelust, de sajnos egyébként rengeteg ilyen sztorit hallottam, ami elég borzalmas, de hogy tényleg az van, hogy hát engedik a pelust, de nem cserélik. Szóval akkor egész nap ott fog ülni a szarba a gyerek, no bocsánat. Szóval, hogy igen, hogy itt nagyon-nagyon át kell beszélni az óvónőkkel, hogy mi van, és ebben a 2 hétben szerintem iszonyat rá kéne feküdni erre a dologra. Természetesen anélkül, és ez tudom, hogy nagyon nehéz, de hogy itt jön a trükk, ugye, hogy anélkül, hogy te ráfeszülnél. Mert ugye, hogyha te ráfeszülsz, ugye feszül, mi történik? Ugye a gyerek is rá fog feszülni, feszültség, ugye izomfeszültség, visszatartás. Szóval ez egy elég trükkös szituáció. Lényeg az, hogy dolgozzatok rajta, de engedjétek el az elvárásokat, és lazuljatok bele. Lesz, ami lesz. Megoldódik valahogy. Oké? De ebben a 2 hétben dolgozzatok. Remélem, hogy ez így válasz a kérdésre, és tényleg ott a pelenkátanúgy.hu blogon keresd meg, hogy visszatartás szobatisztaságra nevelés alatt, vagy valami ilyen címe van. Be fogom majd tenni ide az előadás után a végén, jó? Kérdezed még itt, vagy tegyek újra pelust az ovi első pár hetére. Ezt mondom, ezt meg kell beszélni. Jó, hogy meg kérdés az, hogy addig meddig juttok el? Tehát, hogy ebben a 2 hétben menjetek rá a dologra, utána pedig beszélj az óvónővel, hogy mit enged, mit nem enged, ő neki mik a megoldásai erre a szituációra, mert ott fog eldőlni minden, hogy ő ezt hogy tudja majd kezelni. Oké, Gabi kérdése lesz a következő, közben megnézem, hogy itt miket írtatok esetleg. Sziasztok! Szia Anna! Szia Reni! Szia Katalin! Majd a kérdéseiteket azt léci a végén tegyétek föl, mert itt sokan előre föltették, és azon próbálok végigmenni most itt egy óra alatt. Oké, szóval Gabriella kérdése. Nekem az lenne a kérdésem, hogy megéri-e bölcsi előtt 2 hónappal belevágni, vagy inkább majd csak, ha minden rendeződött, beszokott, stb. Na, hát ugye erre hasonló a válaszom, mint hogy ovi előtt 2 héttel még a kaki dologra ráfeküdjünk-e. Én nekem mindig az a válaszom, hogy egyébként igen, alapvetően igen, de az elvárásoknak tehát más legyen az elvárásod. Azért 2 hónap. Tehát 2 hónap az hosszú idő, nem írod itt, hogy mennyi. Nem tudom, hogy itt vagy-e Gabriella, vagy Gabi. Hogyha esetleg itt vagy, akkor írd meg, hogy nézem, hogy itt nem írtál-e korábban, vagy valami, hogy mennyi idős, mindig írjátok meg, hogy mennyi idős, jó, mert attól azért nagyon sok minden múlik. Azon nagyon sok minden múlik, hogy mennyi idős a gyerek. Jó, mert jó, bölcsis korosztály, hát én azt mondom, hogy 2 hónappal bölcsi előtt belevágni, szerintem simán, tehát hogy 2 hónap alatt annyi minden történhet, de ugyanakkor ott van az, hogy ugye bölcsis korosztály, tehát nem tudom, hogy itt pontosan mennyi idősről van szó, de hogy azért 2 hónap alatt lehet, hogy nem lesz szobatiszta. De lehet, hogy az lesz. Nem tudom, tehát, hogy tényleg az, hogy 2 hónap az elég hosszú idő ahhoz, hogy akár az legyen, főleg, hogyha nagyobb bacska, főleg, hogyha 20 hónapos, tehát, hogy ugye én 20 hónapnál húztam meg az életkori határt, ugye a segített szobatisztaság és a szobatisztaság között, mégpedig azért, mert ugye a tesztelés alatt, amikor a módszeremet teszteltük, akkor ennél a 20 hónapos kornál volt egy ilyen nagyon éles határvonal, hogy alatta vagy gyorsan szobatisztultak, vagy nem, mondjuk ilyen 50% az gyorsan, másik 50% meg kevésbé, és 20 hó felett pedig egyértelmű volt így a változás, 20 hónapos kor felett gyorsan szobatisztultak, ugye a 20 hó alattiakhoz képest nyilván, tehát hogy az is olyan, hogy még gyerekfüggő, meg szituációfüggő, meg gyerek-anya kapcsolat függő, hogy mennyi idő alatt szobatisztul egy gyerek, meg ugye a körülményekről még nem is beszéltem, mert 1000 millió körülmény van, ami közbeszólhat, szóval ez nagyon-nagyon sok mindentől függ, de 2 hónap az hosszú, oké? Szóval, hogy ott azért simán bele lehet vágni, és tudom, hogy itt valaki más kérdezte, várjatok, hol van?
nem, itt már hosszabbakat kérdeztetek, úgyhogy ezt most nem keresgélem, de hogy tudom, hogy valamelyik őtök kérdezte azt is, hogy hogyha belevág, és ugye közben még mindig nem szobatisztul a gyerek, akkor mi lesz a bölcsivel? Ugye? És erre mindig az a válaszom, hogy oké, tehát hogy itt is az van, hogy bölcsi előtt 2 hónappal belekezdtek, lehet intenzíven csinálni, vagy a laza módszere, hogyha az én módszereim, vagy nem vártok, laza verzió, mert az én módszeremnek, szobatisztasági módszeremnek ugye 2 verziója van. Az egyik az intenzív módszer, ami alapvetően 20 hó felettieknek van, és viszonylag gyorsan lehet vele szobatisztulni, hogyha ugye, hogyha esetleg nem szobatisztultok vele gyorsan, vagy nem olyan a szituáció, mert mondjuk bölcsibe jár a gyerek, akkor lehet váltani a laza verzióra, ami egyébként nagyjából ugyanaz, mint a segített szobatisztaság 20 hó alattiaknak, oké? Tehát nem 2 verzió van, de ezt bármilyen módszerre rá lehet húzni, ugye, hogy csinálod intenzíven, ugye minden nap, mindenhol és titiri-tatara, vagy pedig ugye, hogyha mondjuk elkezd bölcsibe járni a gyerek, akkor váltatok egy lazább verzióra, ami azt jelenti, hogy a bölcsibe történik, ami történik, nem azt mondom, hogy nincs ráhatásod, de ugye az ott nem vagy ott, mások a szokások, valaki más fog a gyerekkel foglalkozni, szóval ők ott csinálják, ahogy csinálják, nyilván lehet velük beszélni, meg lehet erre valamilyen szinten hatni, de most nem erről akarok beszélni, szóval bölcsibe csinálják, ahogy csinálják, vagy oviba csinálják, ahogy csinálják, és otthon pedig mentek a saját módszeretek szerint, vagy ugye az én módszerem szerint, hogyha jöttök. Szia! Szia, közben itt jött egy kérdés. Ezt most azért fogom felolvasni, mert Instagramon írt, és ez el fog pörögni, nem fogom látni. Úgyhogy remélem, hogy ez így, Gabriela, válasz volt a kérdésedre. És szia, ha már bölcsi, kislányom 21 hónapos, szeptemberben kezdődik a bölcsi, most úgy döntöttünk, hogy holnaptól belevágunk. Mi várható a bölcsi indulás, akkor mennyi idő alatt normalizálódik? Oké, szuper kérdés, és kapcsolódik szerintem a Gabriela kérdéséhez. Tehát az szokott lenni egyébként, ugye, hogy a bölcsi ovi kezdés az elég nagy változás egy gyerek életében. Ugye ezt már így az elején elmondtam, és egyébként a bölcsi ovi Más vigyázz rá kurzusban erről van szó, ugye, és most van egy hónapos előfizetői klubtagság is hozzá, hogyha most jöttök. Na de lényeg, hogy hát nem azt mondom, hogy törvényszerű, hogy legyen visszaesés, de nem elvárható egy gyerektől, hogy ne legyen visszaesés, hogyha elkezdi a bölcsit. Ovinál már valószínűbb, hogy nem lesz visszaesés, ugye már nagyobbak, már stabilabb a szobatisztaságuk, stb. Ugye mondjuk attól függ, hogy mikor kezdtétek el. De hogy nálunk például, tehát én azt láttam az ovisoknál, hogy ott is azért volt visszaesés, csak ugye nem akkora, meg nem olyan hosszú időre, mert hogy ez egy nagy váltás, azért a bölcsi is, ovi is nagy váltás a gyerek életében, és minden ilyen nagy változás, az ugye kibillenti a gyereket a belső egyensúlyába, kibillentheti, jó? Mert ez nem feltétlenül igaz. Lehet, hogy nálatok egyáltalán nem lesz baleset, meg visszaesés, meg mit tudom én. Mondjuk azt írod, hogy 21 hónapos, az szerintem teljesen oké, de ez, hogy szeptemberbe kezdődik, ez szeptemberig azért már nincs olyan nagyon sok idő, és azért olyan 1 hónap kell, hogy egyáltalán ugye beálljon a szobatisztaság, meg mit tudom én, az, hogy stabilan, ahhoz azért inkább 3 hónap kell, vagy több, de most ne jegyetek meg, ezek ilyen statisztikák, oké? Szóval lehet, hogy nálatok teljesen másképp fog történni, lehet, hogy 1 hét alatt szobatisztul, és utána betonstabil lesz élete végéig, szóval ilyen is van. Jó, ezek statisztikák, de tudnotok kell, hogy egy kisgyerektől nem elvárható, hogyha te kvázi kirántod a lába alól a talajt, és megváltoztatsz mindent körülötte, ugye a napi rendjét, a környezetét, az embereket, akikkel napi szinten van, akkor ne legyen visszaesés. Ennek az az oka, hogy a záróizmok, azok, Ina Megaskinnak van egy ilyen nagyon jó kis
elnevezés a záróizmokra, ugye ő egy bába, tehát szüléssel foglalkozik, egy kicsit más téma, de mégsem. És ő ezt a záróizmok törvényének nevezte el, ugye, hogyha az ember biztonságban érzi magát, ugye ezt szülésre írta, de bármelyik záróizomra igaz, ugye lányoknál van 3 is, fiúknál 2, és hogy az összes záróizomra igaz, hogyha te nem vagy biztonságban, tehát, hogyha például szorongás van, mi történik, ugye az izmok megfeszülnek, szorongasz, ugye visszatartás lesz. Hogyha meg annyira kész vagy, hogy nem tudom, kibillensz az egyensúlyodból, nem tudom, akkor meg pont, hogy elengedés lesz. Ugye ilyen kicsi gyerekeknél azért van bepisilés, mert hogy a záró izmok azok, amik szinte a leghamarabb reagálnak erre. Ugye felnőttként is nyomon tudjuk ezt követni. Emlékezz vissza rá, amikor mondjuk vizsgaidőszak volt. Tudom, hogy vannak olyanok, akik nem izgulnak vizsgaidőszakban, de én mondjuk igen, és volt, hogy ott egy hétig alig kakáltam, szóval, hogy ez teljesen normális, mert ugye annyira így koncentráltam, mint az állat, hogy mindennel kész legyek, és ennyi. És kisgyerekeknél is ez így van, hogy az áróizmok azok, amik a leghamarabban fognak reagálni az érzelmi belső változásokra és az érzelmi belső életre. Jó? Szóval, hogy itt ezt kell megérteni, és igazából ez sose szobatisztasági probléma, ha ott egy visszaesés történik, tehát ő már szobatiszta volt, és visszaesés történik a bölcsiben, oviban, akkor ez nem egy szobatisztasági probléma, ezt kell megérteni, és ennek megfelelően kell kezelni, oké? Hanem ez annak a problémája, hogy új szituáció van, új emberek vannak, új szokások vannak, és ne adj Isten ugye az, hogy anyától távolabb kerül, mert mint hogy nem vagytok annyit együtt, mint amennyire ő azt megszokta, és hogy mennyi idő alatt normalizálódik, na ez az, amire nem fog tudni neked válaszolni, mert van olyan gyerek, akinél ez egy napos visszaesést jelent, és egy nap alatt normalizálódik, és van olyan gyerek, akinél ez egy éves hullámokban előforduló visszaesés sorozatot jelent, úgyhogy igen, egy naptól egy évig bármi lehet szinte. Az egy évet azt ne úgy képzeljétek el, hogy akkor egy évig folyamatosan bepisál a gyerek, és annyira, mint hogyha nem is lenne szobatiszta, mert nem erről van szó, hanem ott ilyen hullámokban vannak egy-két csöpp, vagy hogyha nagyon, nagyon szétcsúszik a gyerek, akkor ugye akár lehet teljes bepisilés is, de azért ez ritkább, jó? Szóval, hogy itt azért így elég sokféle dolog előfordulhat. Úgyhogy erre így konkrétan nem tudok válaszolni, mert nem ismerem se a gyerekedet, se téged, se az óvónőt, se az óviba, vagy bölcsibe, bölcsi nénit, se a bölcsiben ugye a szokásokat, mert ez ezektől a dolgoktól fog függeni, illetve, hogy te, mint anya, vagy mint apa, hogyha apák is vagytok itt, tehát, hogy ti, mint szülők, hogyan tudjátok visszatölteni a gyereknek a biztonságérzetét, az egyensúlyát, hogyan tudjátok visszaadni, hogyan tudjátok őt stabilizálni, mennyire fogott ő bepasszolni a csoportba, mennyire nem, stb. Tehát, hogy igen, hogy ez ezen múlik, de rengeteg megoldás van egyébként, és tényleg itt a kurzusban annyi mindent így, tehát hogy az van, hogy csináltunk egy olyan kurzus, ugye bölcsi, óvi, más vigyázz rá kurzusba, amihez most jár ugye egy hónapos előfizetői klubtagság, ahol mi válaszolunk a kérdéseitekre, én is, a gyerekpszichológus is, gyerekorvos is, hogyha kell. És hogy ebben a kurzusban ugye beszélünk az előkészületekből, az előkészületek 1, 2, 3, 4, 5, 6 darab lecke. Jó? 6. Utána van egy megoldás csokor. Mással bepisilbek, aki bepisil az udvaron, mert ugye ezek szoktak előfordulni, alvásidőbe bepisil, sehogy nem akarja elengedni, visszaesik, ellenáll, nyűgös, pelust akarnak rá adni, hogy ezeknél mit lehet csinálni, ez a megoldás csokor, ugye? És utána pedig ugye van egy ilyen felkészülés előtti gyík, amit ugye, mert ez egy élő kurzus volt egyébként, és amit ott feltettetek, azokra rengeteg válasz van, lesz-e visszaesés, de ugye erről itt most beszéltünk, hogy nem lehet tőle elvárni, hogy ne legyen, valószínűleg lesz, de hogy ezeknek van megoldása, ugye? Tehát igen, most itt nézem, hogy itt miket írtam.
Igen, itt is írom ugye, hogy pár naptól a 6-8 hónapon át, ez teljesen normális. Pár csepp, pisi. Oké, és akkor itt beszélünk még arról, hogy visszaesésre hogyan lehet reagálni, hogyha figyel rá valaki, elviszi-e pisilni, ugye bölcsibe, ezt is szoktátok kérdezni. Általában egyébként nem nagyon tudnak figyelni olyan szinten a gyerekre, hogyha mondjuk eddig elcéztetek, és ugye jelzések, meg természetes ritmusát tudod, mert hogy ott van. Jó, hát magánbölcsibe ez egy kicsit más tészta, ott is attól függ ugye, hogy hányan vannak a bölcsibe, hány felvigyázó van, stb. De hogy általában pár felvigyázóra jut egy rakás gyerek, és innentől kezdve nem nagyon tudnak ilyen egyéni igényeket kielégíteni sajnos, de ugye ez bölcsi ovi függő, hogy ott miket vállalnak be. Aztán csak velem kakil, mit csináljak, hogyan folytassuk a tanítást, ugye erről már beszéltünk, ugye, hogy laza verzióval lehet folytatni a tanítást, úgyhogy nyugodtan tudtok jönni. Most egyébként mi tegnap zártuk le a jelentkezést ugye a nagy előfizetésre, amiben az összes kurzus benne van, amit én valaha csináltam, illetve mi is ott vagyunk, de én is, a gyerekpszichó is, meg a gyerekorvos is, és ott a laza verzióval tudtok haladni bölcsi esetén, illetve a saját magatok által készített módszerrel is tudtok haladni laza verzióval, tehát a bölcsibe más történik, mint otthon. Mini WC-re hogyan készüljünk föl, külföldön érünk, ugye melyik nyelven tanítsam neki a dolgokat. Aztán van egy ilyen blokk, hogy felvigyázó betanítása, mert egyébként ez is nagyon fontos, hogyha itt nyilván nem arról van szó, hogyha ovis vagy bölcs is, ott mindenképpen velük kell beszélni, hogy őnáluk mik a szokás, igaz? Viszont, hogyha mondjuk babysitter jön, mert ez a kurzus arra is jó, ugye elcéseknek, hogyha jön a nagyi, jön a babysitter, jön a nem tudom kicsoda, akkor őt hogyan lehet felkészíteni erre a szituációra. Pelus vagy nem pelus, ugye, hogyha sok baleset, ugye visszaadják a pelust, akkor mit csinálj, hogyan csináld, illetve van egyéb, legyen egyáltalán bölcs is, még mindig sír, nehéz az elvállás, és beszámolókat is csináltunk, egy csomó beszámolót. Jó, tehát, hogy ez van egyébként a kurzusban, ott ezekre választ találtok. Na, menjünk akkor tovább. Igen, és egyébként itt az előkészületek között, na várjatok, igen, kezdéskor mit érdemes átbeszélni, akkor ezt itt meg is találtam, erről van egy külön videó egyébként, hogy miket érdemes átbeszélni a bölcsisekkel, óvisokkal, de akkor most így ezt elmondom nektek, jó? A kulisszatütkök. Szóval milyen segítséget szoktak nyújtani azoknak, akik már szobatusztuló félben vannak, vagy most kezdenek? Hogyan szokott ez általában kinézni a bölcsi oldaláról? Mi az, amiben tudnak segíteni, és hogyan? Ugye ezek a kérdések vannak fönn a blogon is egyébként, szóval ott meg tudjátok nézni, de akkor most így gyorsan felolvasom, mert csak egy pár kérdésről van szó. Mi az, amit engednek hordani olyan gyerek esetén, akinél még szokott baleset lenni, ugye? Vagy visszakéri kakáláshoz, vagy mit tudom én. Papírpelus, moshatópelus, leszoktató bugyi, pelus és külső, leszoktató bugyi. Ez változik-e, hogyha baleset van? Hány baleset után adnak rá mást? Mikortól lehet leszoktató bugyiban vagy bugyiban? Ugye, hogyha már, ugye, hogyha belekezdtek, akkor mikortól lehet váltani, szokták engedni a mosható pelenkát, ugye, hogyha a bölcsiről van szó, óviban nyilván ez egy más tészta. Mikor viszik őket WC-re? Ugye ez, amit mondtam, ugye, hogy a menetrend szerinti időpontokat megkérdezni, mik azok az általános menetrend szerinti időpontok, amikor WC-re viszik a gyereket, milyen egyéb esetekben viszik őket WC-re, mi alapján, balesetek, ugye mit tesznek, hogyan reagálnak a balesetekre, szoba és ágytisztaság esetén külön, ugye? Tehát, hogy amikor szobatisztaság az a nappal, amikor a gyerek jön, megy, ébren van, és az ágytisztaság pedig, amikor ugye alvás idő van. Lehet-e bevinni bilit? Ugye általában egyébként sajnos nem lehet, mert ez így központilag meg van határozva, legalábbis Magyarországon megvan. A bölcsibe egyébként még csak-csak, de oviban talán tiltja az ántész, vagy nem tudom, szóval valamilyen központi dolog van erre, hogy nem lehet saját bilit bevinni sajnos, de beszéljetek az óvónőkkel, bölcsinénikkel, hogy náluk mi az, ami működik.
Oké, tehát milyen eszközökre van szükségük, ha túl nagy neki a WC, akkor lehet-e behozni WC szűkítőt, vagy bilit, ugye bölcsiseknél szokott ez előfordulni. Lehet-e vinni saját bilit, amivel jól működik otthon a szobatisztaság, és a legfontosabb kérdés, ugye, hogy benne vannak-e, hogy miután elmondod, hogy ti mit és hogyan szoktatok csinálni, akkor kialakítjátok, meg nyilván ők is elmondják, akkor kialakítjátok a mindenki számára működő közös dolgot. Jó, tehát hogy ezeket érdemes végig pörgetni. De ezeket a kérdéseket, mondom, megtaláljátok a blogon. Jó, pelenkártanúgy.hu. Jó, na, akkor menjünk tovább. Marietta kérdése. Szia, Sári! Engem egy dolog érdekelne, ami Ovihoz kapcsolódhat. 2,5 évesek lesznek az ikreim szeptemberben. Fú, egyébként nekem minden tiszteletem azoknak, akiknek ikreik vannak, mert nekem ugye 2 év korkülönbség van, de az is nagyon durva volt. Ikrek szerintem még durvább, bár ki tudja. Na jó, menjünk tovább. Szóval 2,5 évesek lesznek az ikreim szeptemberben, januárban kezdik az Ovit. Oké, kb. Egy hónapja kezdtük a szobatisztaságot, hát az teljesen jó, mert mit mondtál? Hol van? Januárban kezdik az Ovit, tehát ugye augusztus, szeptember, október, november, 4 hónap az tök jó, tehát 4 hónap alatt azért elég jól tudnak stabilizálódni már, feltéve ugye, hogyha olyan módszert választasz, amivel ezt meg is lehet csinálni. Igen, tehát az egyikük majdnem teljesen stabil, tök jó. Ha dacolás van, akkor engedi el a pisit kisgatyába. Igen, ez elő szokott sajnos fordulni még eleinte. A másiknak még vannak pisi és kaki balesetek. Mindketten, de főleg az egyikük a bilin kívül nem meri elintézni a pisit sem bárhová. Igen, na, ez az, amiről ugye beszéltem az előbb, hogy meg kell kérdezni. Mert itt ugye az én szakmai válaszom az lenne, hogy hát vigyétek be a bilit. De ugye erre lehet, hogy azt mondja az Ovi, hogy oké, de az ANT ezt nem engedi, hogy behozna bilit. Szóval, hogy meg kell kérdezni, hogy ott milyen lehetőségek vannak. Olvasom tovább. Igen, visszük a bilit anyóshoz, papírbilit, bele zsák, hogy többször felhasználható legyen. Igen, szuper. Játszótérre, erdőbe, strandra. Nyílt téren nincs gond, de hogyan oldja... De hogyan oldja meg, igen, még van 5 hónap, tudom, de szeretnék segíteni, hogy az oviban ne legyen gond, hogy ott kis vécére kell ülniük. Áva pisilésről sem akarnak hallani. Oké, figyelj, itt ezen csak a gyakorlás fog segíteni, semmi más, szóval, hogy ez tényleg az van, hogy gyakorolni, mindig felajánlani a WC-t, nyilván, hogyha nem akarja elfogadni, akkor lehet használni a bilit, illetve meg kéne nézni azt, hogy pontosan mi a problémája a bilivel, meg én egyébként lehet, hogy fölhívnám az Ovit. Tehát, és megkérdezném őket, hogy mi az, ami lehetséges. Mert hogyha be lehet vinni sajátot, akkor ez tök jó, és aztán előbb-utóbb úgyis át fog szokni rá a WC-re, a kis WC-re, hogyha ennyire ragaszkodnak ugye a bilihez, és hogyha ez nem lehetséges, meg amúgy is, ugye otthon azon, hogy mindig föl kell ajánlani a WC-t, és hogyha nem, tehát hogy legyen jelzésértékkel ott, hogy egyébként a WC az, ami jó lenne, bár mondjuk egy 2,5 évesnél, ami szokott lenni WC esetén az, hogy ugye túl magas, nem tud önálló lenni, esetleg fél a lehúzástól, vagy fél attól, hogy ugye ott nem tudom, elsöpri őt a víz, miközben rajta ül, mert látta, hogy a WC... Szóval, hogy itt meg kéne tudni azt, hogy mi az oka annak, hogy ők csak kisbilibe. Jó, és itt most nincs lehetőség arra, hogy ezt így felfejtsük, ezt az egészet, de egyéni tanácsadáson, vagy pedig, hogyha tagja vagy ugye az előfizetésnek, akkor ezt át tudjuk beszélni. Tehát beposztolsz, és akkor ott én is ott vagyok, a Hanga is ott van, ugye, aki gyerekpszichológus, és akkor ezt szépen átdomáljuk, hogy hogyan lehet ezt feloldani, megoldani. Ugye 5 hónap alatt azért ez simán lehetséges, de hogy igen, tehát hogy első lépés az, hogy meg kéne tudni, hogy mi van, jó? Hogy miért fordul elő ez a dolog, és utána pedig azt fel kéne oldani. Ennyi lenne, és hogyha esetleg nem, akkor közben én beszélnék az Ovival, hogy egyébként lehetséges még valami más. Jó? Tehát ez így. És akkor persze attól függően, hogy mi a gond, ugye nem,
tudom most így, mert ezt nem írtad le, de hogy szépen ezt így átvezetni ugye meséken, bábozáson, ezzel mindig ezt szoktam mondani, mert ez az, ami a legjobban működik. Tehát, hogy egy 2,5 éves gyerekkel nem fogsz tudni racionálisan dolgokat elérni, és megbeszélni vele, hogy de ide kell, oda kell. Főleg akkor, hogyha van benne valami félelem, szorongás, mit tudom én micsoda, hanem mindig ezeken a meséken, bábozáson, játékon keresztül lehet őt bevezetni, átvezetni, feloldani. Jó? És ezen kívül persze még egy csomó minden mást is lehet csinálni. Esetleg te is nézd meg egyébként a visszatartás blogposztot, jó, ott a cikkek között a honlapon, ugye pelenkáltanői.hu blog, ugye cikkek címszó alatt fut, de hogy ott a visszatartást nézd meg te is, mert szerintem ott nagyon sok ilyen ötlet van ugye arra, hogy hogyan lehet feloldani ezt a kaki dolgot, és hogy szerintem az lehet, hogy adhat neked ötleteket erre is. Jó? Bocsi. Kicsit megfáztam. Na, oké, Helga kérdése, és akkor mára ez az utolsó kérdés. Szia, Sári, kisfiam áprilisban múlt 2 éves, májusban érkezett meg a tesó. Igen. A tesó érkezése egyébként az, ami a statisztikák szerint a halálbiztos dolog arra, hogy legyen egy kis visszaesés. Tehát más dolgoknál nem feltétlenül történik, tesó érkezésénél szinte biztos, hogy lesz egy párnapos, vagy akár hosszabb visszaesés. De írod itt, hogy szerencsére zökkenőmentes volt az összeszokás, családi átalakulás, ez szuper, nagyon ügyesek vagytok. Kisfiam már közel 1 éve bölcsis, viszont intézményt váltunk, pont ma kezdi az új bölcsit. Egyelőre szobatisztolásba úgy állunk, hogy időnként szól, ha pisilnie kell, és lépcsős WC szűkítőre ül rá, ott sikerül. Amit vettem, Billit nem szereti, na hát itt a fordítottja, ugye? Oké, nem szereti. Szerintem kényelmetlen neki, pici a feneke a Billihez. Jó, ezt tudnotok el, hogy vannak kifejezetten pici Billik is, ilyen például a Potet Plus, vagy ilyen a Mülleres kisebbik Billi. Én egyébként bementem a Müllerbe, és nem találtam kisebbiket, csak egyfélét, úgyhogy nem tudom, de ezt többen mondtátok, hogy van egy Mülleres kisebbik Billi, aminek nagyon tök jó kicsi ott a izéje, a lyuk, illetve ugye ilyen ázsiai boltokban lehet még kapni kisebb biliket, mert ugye Ázsiába elcéznek, így aztán ott sokkal kisebb gyerekeknél is kell a bili, sokkal kisebb fenekű gyerekeknél. Jó, olvasom tovább. Igen, kakinál nem szól. Mi a véleményed, merre tovább? Nem erőltettem semmit, pont a sok változás miatt. Igen, ez így tök jó, ilyenkor lehet lazán haladni, ugye a laza verzióval. Pont úgy gondolom, nem vagyunk elkésve, nem vagytok elkésve, 2 éves, igen, és már jár bölcsibe, teljesen jók vagytok. Úgy gondolom, nem vagyunk elkésve, látom rajta, hogy még csak mostanában kezdte megérteni, érdekelni a téma, bármilyen tippet megköszönök. Oké. Szóval mi is itt a kérdés? Hol volt a kérdőjel? Szóval igen, itt az a helyzet, hogy itt is egy laza verzióval fogtok tudni haladni, tehát ugye bölcsibe csinálják úgy, ahogy csinálják, otthon pedig ti haladtok a dolgokkal. Hogyha nem tudod, hogy hogyan kell csinálni, akkor szeretettel várlak az előfizetésre, mert ott tényleg én nem is tudom hány leckés kurzus van arról, hogy hogyan kell szobatisztává tenni a gyereket, amit most itt nincs lehetőségem nektek elmondani. De röviden és tömören csak, hogy lássátok, hogy mi az én módszerem, van egy előkészületek rész, ahol nem csak a bilit vásároljuk meg, hanem 1000 millió más dolgot is csinálunk, felkészülünk mentálisan szülőként, felkészítjük a gyereket, megismerjük a gyereknek az ürítési ritmusát, szokásait, tehát ez mind az előkészületek részben van. Utána van ugye egy pucérpopós tanítás, amit lehet részidőben csinálni, lehet teljes időben csinálni, ez abszolút a te választásod, nem kell egész nap pucérkodni, mint ahogy sokan gondoljátok. Jó, tehát hogy van ott, amikor ugye a bili használatot
Billy használatot tanítjuk meg neki, és amikor ott már önállóan használja, akkor lépünk tovább ugye a jelzés tanításra, és utána van még egy, amikor ugye már még egy szint, és utána a legutolsó szint, az pedig a alsó nemű. Mert hogy az alsó neműre váltosan ugye van a bátorgatya 1, bátorgatya 2, és alsó nemű, és igen, nagyjából ez így, de ezt most itt nincs lehetőségem felsorolni az egészet, és tippeket meg nem akarok adni, mert az szerintem szakmaiatlan lenne, hogyha adnék egy-két tippet, és a komplett egész lépésről lépésre módszert pedig nem látott, tehát így kiragadni belőle dolgokat, az teljesen hülyeség lenne. Jó, oké. Tehát az a lényeg, hogy tanítsátok, és hogy részidőben tudod tanítani, ugye laza verzióval, úgy, hogy bölcsi időben megy a dolog úgy, ahogy megy, és otthon, amikor veled van, akkor pedig haladtok szépen előre a szobatisztaság tanításában. Jó, oké. Na, akkor annyit még elmondanék, hogy ezeket a linkeket majd be fogom ide tenni nektek, és ó, de jó. Na, ezt még felolvasom, mert ez egy abszolút pozitív visszajelzés. Kálmán írja, hogy novemberben lesz bölcsis Ványa, most 13 hónapos, korábban EC-s volt, most a te módszereddel folytatjuk, de a járás bekavart. Igen, sajnos a járás ilyen, szerintem múlt hónapban talán beszéltünk is, vagy valamikor beszéltünk erről veled, emlékszem rá, ugye, hogy a járás az egy ilyen, de akkor szépen ugye vissza kell venni, és akkor itt, amit meg akartam veletek osztani, az ez, hogy írod, hogy a bölcsi támogató szívesen bilisztetnek pelenkázás helyett. Ez nagyon jó. Nem tudod elképzelni, hogy milyen mázitok van, mert hát igen, sokféle bölcsi van, sokféle bölcsi néni van, ezért mondom, hogy beszéljetek velük, hogy mi lehetséges. Oké? Mert van, ahol ilyen jó fejek, és megcsinálják, és nálunk is az volt egyébként, hogy amikor vittem ugye a nagyobbat bölcsibe, mert borzalmas terhes voltam már, és akkor az utolsó 3 hónapra beadtuk bölcsibe, meg még ugye az első 3 hónapra, és hogy az volt, hogy hát ő már akkor full szobatiszta volt egyébként, de hát én is ott úgy lebeszéltem, ugye, hogy mi van akkor, hogyha esetleg baleset van, mert ugye mégiscsak EC-s gyerek, tehát azért én jobban figyeltem rá, meg mit tudom én, és így mondták, hogy semmi gond, hozzatok be egy csomó váltásruhát, és akkor intézzük, no para. És végül is ez is volt. Egyébként ugye a nagyobbiknál volt, hát nem tudom, egy pár nap visszaesés volt csak, és a kisebbiknél, pár nap visszaesés az elején, és a kisebbiknél pedig úgy volt, hogy amikor rájött, ugye, hogy ez most már így lesz, pár hónap múlva, ugye, akkor volt egy hosszabb visszaesése, és akkor, amikor rájött, ugye, hogy hát most bölcsi bejárás van, kész, akkor volt, de pedig egyébként ő már nagy volt, tehát mi is 2,5 év fölött adtuk be, jóval így ovi előtt kb. Úgyhogy már nagyobb volt, meg ő már 17 hónapos korától totál balesetmentesen szobatiszta volt, de hogy ugye ott, amikor rájött, hogy úristen, ez most már így lesz, akkor ott azért eléggé megborult, mert ugye mondta, hogy akkor ő most nem akar menni, megmondtam, hogy hát sorry, dolgoznom kell. Na így, igen. Na, jól van, oké. Figyeljetek, rengeteg sztori van itt a kurzusban egyébként, és mondom még egyszer, most 19-én indítjuk az előfizetéseket, úgyhogy arba is még gyorsan be tudtok csatlakozni, hogyha szeretnétek, illetve ugye, hogyha nem szeretnétek egy teljes előfizetést, mert ugye már, mit tudom én, félig szobatiszta a gyerek, vagy stabilan szobatiszta, csak ugye ezt a bölcsi óvi dolgot szeretnétek bebiztosítani magatoknak, akkor tudtok jönni csak a bölcsi óvi kurzusra, amihez lesz 1 éves hozzáférésetek, és hozzáadunk nektek egy 1 hónapos előfizetői tagságot, ami ugye a közösségre vonatkozik elsősorban, tehát kapod akkor a bölcsi kurzust, és hozzá a közösséget, ahol tudsz tőlünk kérdezni. Úgyhogy várunk titeket szeretettel, még ma, meg holnap tudtok jelentkezni, és 19-én pedig indítjuk az előfizetést.
Jól van. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, további szép napot nektek, és hajrá, készüljetek fel a bölcsire, óvira, és akkor sokkal kevesebb az esély arra, hogy bármilyen visszaesés legyen. Sziasztok!